Nem látok csak, alig, mégis elhányok a falig. Sanya! Sanya! Sanya, itt vagyok bent! Mi van, hasbeszélő lettél, Józsi? Nem. Akkor hol van Brandon? Itt a Józsiban! Mi történt? Megevett a Józsi! Miért? Fogadásból! 20 fröccsben fogadott, hogy lenyel egyben! És nyert? Szerinted vesztett? És milyen bent? Hát rohadt sötét van és fröccs szag! Meg valaki nyalogatja a seggem! És akkor én most mit csináljak? Hát mondjuk ütögesd meg a hátát! Jó. Baszki. Most azt hiszem mennem kell. Azt a... Éj, bakker. Ez tényleg nagyon durva. Öj. Kaszkadőr leszek, Sanya. Abban van a lóvé. Na, és edzel már? Aha, üssél meg. Jó. Na, ez egész jó volt. Most pedig megmutatom, mit gyakorlok. A panelnek nekifutást. Figyelj! De te tényleg neki mentél? Hát igen. Hát nem az a kaszkadőrködés lényege? Szerintem nem. Na várjál, autóval elütés. Nem kellett volna megvegyem ezt az akciós ketrecharc ketrecet. Te, Sanya, te mekkorát? Én egy könyöknyit. Én meg már kis létráról csinálom, érted, hogy a lábférje. Én a múltkor egy egész dinnyét héjastul. Én meg már villogott ezek a tetejére, hogy elkerülje a repülő. Aha. Köbméterben tudod? Te méricskéled? Aha. Te undorító vagy. Sanya! Mi van, Brandon? Mióta lógunk itt? Lógunk? Úristen! Hányni fogok. Ne nézz le! Akkor hova nézzek? Mi történt? Azt hiszem, megint a szennyes tartóban aludtunk el. Nem véletlen forgott velem a világ. Kicentrisztek. Én úgy érzem, már megszáradtam. Nem kéne szólni.
Fejembe megy a vér! De... Hé, megszáradtunk! Már nem vagyunk nedvesek! Valaki! Nem éred el a csipeszt? Nem. De legalább nem nyúlkál senki a seggünkben. Ja, az igaz. Gyere, gyere az anyád úristenét! Húzzad! Lássam, hogy tagadnak az erek a nyakadon! Figyelj, figyelj, figyelj! Egy, kettő! Te, ennek így van értelme? Nem, ennek így nincs értelme. Brandon, gyere ide. Te az ott nem a Kozsó? De ő az. Bezárták. Bebaszki. Kozsó! Kiszabadítsunk! Azt mondja, igen. Jó, akkor törjük fel. Nem lesz gond. Húzzad. Húzom. Mit csinálsz? Ne bénázzál már! Nem bénázok. Vigyázzál, mert eltöröd! Nem terem el, ne szakértőzz már. Nem nyílik. Azt mondtad, nem lesz gond. Igen. Azt mondta, hogy nem lesz gond. De az nem azt jelenti, hogy ki is tudom nyitni. Miért az nem ugyanaz? De most szivatsz? Aha. Ne csinálj, jó? Beleharapok. Tudod mit? Fejed meg Grizzlyből, azt mondtad, jó megy. Az igaz. Azt mondtam Grizzlyből, nem koalából. Anyád feje koalából. Gyere te is, üvölts közbe! Úgy erősebb! Rendőr! Tűnjünk innen! Tűnjünk! Arra! Én nem akarok a sitten megrohadni! Még visszatérünk! Baszki elájult! Sanya elájult! Hey! Kozsó! Hey! Öljél! Kozsó, gyilkoljál! Gyilkoljál. Kozsó, véreztessék ki valakit! Nem öl. Nem. Mondjál inkább neki valamit, amire igennel kell válaszolni. 150 centi az 1,5 méter? Látod, milyen okos? Nyomozó kutya.